Vajon mi történik a testeddel, ha minden nap halolajat fogyasztasz? A halolaj egyfajta zsír, amelyet lazacban, makrélában és szardíniában is megtalálunk, valamint étrendkiegészítőként is elérhető. Számos okból használják, többek között a szívbetegség és a stroke megelőzésére, illetve a gyulladásos betegségek kezelésében. Ennek az az oka, hogy a halolaj nagyszerű forrása az omega-3 zsírsavaknak. Az omega-3 zsírsavak olyan létfontosságú zsírok, amelyeket a szervezet nem tud önmagától előállítani, ezért ezeket csak élelmiszerek vagy kiegészítők révén tudjuk pótolni. Többek között fontosak az agy normális működéséhez és a látáshoz, valamint az egészséges szív- és vérerek fenntartásához. Amikor minden nap elkezdesz halolajat fogyasztani, úgy a legkülönbözőbb hatásait fedezheted fel rövid időn belül. Videónkban most a halolaj pótlásának 10 elképesztő hatása kerül bemutatásra, amelyek téged is meggyőznek rendszeres fogyasztásával kapcsolatban. Vágjunk is bele! Első, megelőzi a szívbetegségeket. Az egyik fő ok, amiért a halolaj olyan előnyös a szíved számára, az a benne megtalálható omega-3 zsírsavaknak köszönhető. Az omega-3-nak 3 különböző típusa létezik: a DHA, az EPA és az ALA. Mind a DHA, mind az EPA bizonyítottan csökkenti a gyulladást az artériákban, ezáltal csökkentve az érelmeszesedés és a szívbetegség kockázatát. Ráadásul a halolaj segít megelőzni a véralvadékok képződését a szűkült artériákban, ami szívinfarktushoz és strokehoz vezethet. Nem utolsó sorban a halolaj védelmet nyújthat a szívritmus zavarok ellen is, mivel segít stabilizálni az elektromos impulzusokat a szívizomsejtekben. Akiknek magas triglicerid szintjük van, azaz magas zsírszintjük a vérben, azok is profitálhatnak a halolaj kiegészítőkből, mivel ezek csökkenthetik a triglicerideket akár 50%-kal 3 hónapon belül. Második, javítja az agyi funkcionalitást. Már több rendelkezésre álló kutatás is igazolja, hogy a halolajban található omega-3 zsírsavak képesek javítani az agy funkcionalitását. Többek között segíthetnek megvédeni az Alzheimer-kortól és más demenciaformáktól. A halolaj DHA és EPA magas koncentrációját tartalmazza, amelyek alapvetőek az egészséges agyi fejlődéshez és működéshez. Tanulmányok kimutatták, hogy azok, akik alacsony szintű omega-3 étrendet követnek, azok fokozott kockázatnak vannak kitéve a kognitív hanyatlás szempontjából. Ráadásul arra is fény derült, hogy azok, akik nagyobb mennyiségben fogyasztottak DHA-t, jobb mentális állapottal rendelkeztek, szemben azokkal, akik elhanyagolták az omega-3 pótlását. Harmadik. Remek forrása az A és D vitaminnak. A halolaj tartalmaz A-vitamint, de nem ugyanazt a típust, mint amit növényi élelmiszerekben, például sárgarépában vagy spenótban találunk. Az A-vitamin, amit halolaj tartalmaz, retinol néven ismert, és fontos az egészséges bőr, látás és immunrendszer működéséhez. A legtöbb ember elegendő A-vitamint kap az étrendjén keresztül, de azok, akik nem fogyasztanak sok gyümölcsöt és zöldséget, szükség lehet halolaj kiegészítőre, vagy magas A-vitamin tartalmú élelmiszerek fogyasztására. A D-vitamin természetes módon termelődik a szervezetben, amikor a bőrünk napfénynek van kitéve. Azonban, ha nem töltesz elegendő időt szabadban, vagy minden nap fényvédőt használsz, nehezebb lehet elegendő D-vitamint bevinni napfényből. Ez különösen igaz lehet az északi éghajlaton élők esetében, ahol télen még kevesebb a napfény. A halolaj kiegészítők gyakran D-vitaminnal vannak erősítve, annak érdekében, hogy biztosítsák ennek az értékes tápanyagnak a megfelelő szintjét. Negyedik. Lassítja az öregedési folyamatokat. A halolaj kollagént tartalmaz, ami egy strukturális fehérje a kötőszövetekben. A kollagén aminosavakból áll, amely alapvető a megfelelő bőr, haj és körömegészséghez. Ezek a fehérjék védőréteget képeznek a bőr felületén, segítve annak rugalmasságát és simaságát, valamint kollagén adja a bőr rugalmasságát, feszességét és ruganyosságát. Amikor fiatalok vagyunk, a kollagén termelése jelentősen lelassul, és a bőrünk az idő múlásával szép lassan elveszíti rugalmasságát. Rendelkezésre álló megfigyelések már kimutatták, hogy a halolaj segít lassítani bizonyos öregedési folyamatokat.
A tanulmány során a gyorsan öregedő egereken vizsgálták a halolaj hatásait, és megállapították, hogy az egerek étrendjében való halolaj fogyasztása jelentősen lelassította az öregedést, és 25%-kal késleltette a halálozási arányukat is. 5. Megőrzi az ízületek egészségét. A halolaj az ízületek egészségéhez is hozzájárul, mivel javítja a kötőszövetek állapotát a szervezetben. A kötőszövet az, ami mindent összetart, így fontos, hogy ez a típusú szövetet egészségesen tartsuk. Az omega-3 zsírsavak csökkentik a gyulladást az egész szervezetben. Ha pedig kevesebb gyulladás fordul elő az ízületekben, úgy kevesebb fájdalmat és kellemetlenséget fogsz érezni mozgás közben. Ezért bizonyított, hogy a halolaj hatékony lehet azok számára, akik ízületi gyulladásban vagy más ízületi fájdalmakban szenvednek. 6. Erősíti az immunrendszert. Az omega-3 zsírsavak alapvető szerepet játszanak számos biológiai folyamatban, többek között az egészséges immunrendszer fenntartásában. Egy tanulmány, amelyet a Clinical Immunology folyóiratban publikáltak, kimutatta, hogy a halolaj szedése javította a T-sejtek, azaz egyfajta fehérvérsejt működését intenzív osztályon kezelt betegeknél. A kutatók továbbá azt is megállapították, hogy a halolaj segíthet a fertőzések elleni küzdelemben, és elősegítheti a gyógyulást műtétek vagy sérülések után. Sőt, egy másik kutatás szerint, akik 6 hónapig hal és lenmagolajat fogyasztottak, magasabb DHA és EPA szinteket értek el, mint azok, akik csak olívaolajat fogyasztottak. Az eredmények ezek alapján arra utalnak, hogy a halolaj javíthatja az immunfunkciót azáltal, hogy növeli az omega-3 szinteket a vérben. 7. Csökkenti a szemnyomást. A halolaj népszerű kiegészítő, amit évszázadok óta használnak számos betegség kezelésére, köztük a szemnyomás csökkentésére is. A halolaj képes csökkenteni a szemnyomást azáltal, hogy mérsékli a gyulladásos mediátorok termelését a szervezetben, ezáltal mérsékelve a glaukóma és más szemmel kapcsolatos betegségek kialakulásának kockázatát. A glaukóma akkor fordul elő, amikor a szem belső nyomása megemelkedik, és ez károsítja a látóideget, ami fokozatos látásvesztést okoz. Jó hír, hogy a halolaj kiegészítők csökkentik a szemnyomást azáltal, hogy javítják a vérkeringést a szemekben. 8. Növeli az állóképességet. A halolaj nem véletlenül népszerű a sportolók körében, mivel képes javítani az állóképességet és az edzettséget, valamint csökkenti az izomkárosodást. A benne megtalálható létfontosságú zsírsavak többek között az idegszövetek és az agysejtek alapvető építőelemei. Az elmondottak alapján kicsit sem meglepő, hogy a halolaj pótlása javítja a sportteljesítményt és az állóképességet. Továbbá a halolaj képes fokozni a szervezet azon képességét, hogy zsírt égessen el a szénhidrátok helyett. Manapság a legtöbben a halolajat gyulladás csökkentő hatása miatt szedik, de egyre több bizonyíték van arra, hogy segít a szervezetnek zsírt üzemanyagként használni edzés közben, köszönhetően annak, hogy a halolajból származó zsírsavak energiaforrásként működnek, így a testünk nem pazarolja el a glikogén tartalékait. 9. Felgyorsítja a regenerációt. A halolaj kiváló forrása a telítetlen zsírsavaknak, amelyek rendkívül fontosak az egészség szempontjából. Ezek a zsírsavak segítenek csökkenteni a gyulladást, és számos módon támogatják a gyógyulást és regenerációt, illetve segítenek megelőzni a sérüléseket fizikai aktivitás közben. 40 éves kor felett az izomregeneráció lelassul, ezért az idősebbeknek hosszabb időbe telik az edzések utáni feltöltődés. Kutatások szerint a halolajban található omega-3 zsírsavak csökkenthetik a gyulladást és gyorsíthatják az izom regenerálódását edzés után. Egy friss tanulmányban a résztvevők vagy placebót, vagy napi 1 g halolajat vettek be 10 héten keresztül, mielőtt fizikai edzésbe kezdtek. Nem meglepő módon a halolajcsoport jelentős javulást ért el az izomerő, az izomtömeg és az állóképesség terén a placebo csoporthoz képest. 10. Növeli a szerotonin szintjét. A szerotonin egy kémiai anyag, amely üzeneteket küld az agy egyik részéről a másikra. Egy igazán különleges hormon, ami számos testi funkciót szabályoz, beleértve a hangulatot és az étvágyat. Az agyban a szerotonin fontos szerepet játszik a depresszió, a szorongás és a migrénes fejfájások csökkentésében.
Egy kutatás, amelyet egereken végeztek, kimutatta, hogy halolaj pótlása növelte a szerotonin szintjüket. Egy másik tanulmány embereken ugyanezt az eredményt találta, a halolaj napi szedése 3 héten keresztül bizonyítottan megemelte a szerotonin szintjüket, és ezzel listánk végére értünk. 10 elképesztő hatást mutattunk be, amelyeket a halolaj rendszeres, napi fogyasztása eredményezhet. Úgy gondoljuk, hogy ezekkel a tudományos tényekkel nehéz vitatkozni, így mindenképpen javasoljuk, hogy fordíts kellő figyelmet rendszeres pótlására, ha szeretnéd megőrizni egészséged. Te fogyasztasz halolajat? Ha igen, milyen formában? Válaszodat írd le kommentbe, és ha tanulságosnak találod az elhangzottakat, úgy iratkozz fel csatornánkra további hasznos tartalmakért. Köszönjük megtekintésed, és jó egészséget kívánunk!